Sziasztok, én Zolcsik vagyok, és itt van egy új játék, a honfoglaló. Most játszok vele így nagyjából negyedjére, és videóba pedig először, akkor nézzünk is egy ellenfelet. De amúgy szerintem jól nyomom, mert eddig mindig csak győztem. Milyen legyen? Junior játék. Tesó mondta, hogy ebbe érdemesebb, de nézzük. Lesz az ellenfelünk. Dapking Zolcsi amúgy a nevem. Barcista és welcome. Mi vagyunk a kék színűek. Bázis sorsolása. És mi vagyunk itt fent. Hát még a legkisebb terület. Hány hónapunk neve végződik R betűre. Január, február, március. Legyen 8. 6. Én jártam a legközelebb így. De most én jövök kétszer egymás után. Ide. Utána meg ebből meg is támadom a várát. És akkor nagyon nem lesz konkurencia. Nem bírom megtámadni. Fuck. Na jó, most jön barcista. Új nagy terület. Hány mezőből áll egy sakktábla? 20. Dehogy, 60 több. Tudtam. De nem tudom miért 20-ra mentem. Mert még azt is soknak találtam, de nem értem, hogy mert 64, hát akkor 32 van. Mindegy. Most jön a zöld. Ki jön most én? Budapest hányadik kerületét jelöli a 1015 irányítószám? Hány kerületét jelöli? Hát 9, nem 9, hanem 6. Nézzük. De így is én jártam a legközelebb. Úgyhogy igen. Foglaljuk ezt a helyet. Mi vezetünk. És akkor jöjjön. Így ezt a területet elfoglaljuk, ezt az egész. Oké. Happy vagyunk. Happy. Mi vezetünk. Ki jön? A labda hány százalékánál kell átérni a gólvonalon? Hát 60. És ezt nem tudom, de több mint 50. 100. És hogy gól legyen, hát hogyha már 60%-án átmegy, akkor is gól. Mert labda több mint fél terjedelmével. Ja, labda teljes terjedelmével át kell érni a gólvonalon, most jutott eszembe. Na nem baj. Amúgy szerintem mennyi 3 mínusz 17 abszolút értéke? 3 mínusz 17, mert nem tudom. Legyen kedvenc számom, nem 11 a kedvenc számom. Nem 19. Hát, de nem baj. Oké. Közben itt vagyok, csak úgy kellett volna, hogy az volt a kérdés, mennyi 50 tucat. Én meg arra mentem, hogy 50 tucat, hogy utána jöttem rá, hogy 12 darab egy tucat. Csak hát ki támad? Ő. Hát azt nem bírod. Ki nem szereplője bolondos dalmoknak? Tommocska. Hát ezt ki nem tudja. Melyik évben jelent meg a Suzuki Ignis? 1900 helyett 2
1995. Oké. 2000. Nem baj. Easy. És akkor most a piros hapsikánknak vége lesz. De nem én jövök. Mi a valódi neve Flor Tovminak? Hevesi Tamás... Nem! Hevesi Tamás, de hülye vagyok. Hevesi Tamás. Az idősebb. Jövök. Én a piros emberkének próbálom megszerezni a területét. Ki nem szerepel, és mondja, hogy kockának. Konga. Következő, hány gyereke van Simpson családnak? Hát 3. Liza, Bart meg a kisbaba. 2-re ment. Még Magyarország legnagyobb tava, hát a Balaton. Velencei tóra ment a gyerek. Úgy mindjárt még színű, milyen színű a Duracell nyuszi? Rózsaszín? Köszi! Békében ért véget a Rákóczi szabadságharc 1675. Ezt tudom. Rosszul tudtam. 1848. Na. 1711. Melyik növénynek a legnagyobb a magja? Alma, görögdinye, szilva, tök. Hát a szilva. Szilva. Leromboltuk a bárát, elfoglaltuk a piros területet, vazze. Welcome, jön. Welcome. Mi Tunézia fővárosa? Tunézia? Tunis. Igen. Nem foglalod el, várom, maximum 1 km/h sebessége haladhat egy személygépkocsi a Magyarországi autópályán. 60 azt hiszem. 130. Ne, várom, ne foglald el. Ne, péles. Hogyan tűnik el a nyom nélkül elkalódó tárgyamondás szerint? Szőrén szálán. Nem rombolod le a váram. 5000-ig kell válassza ki a területet. 400-ost. Foglaljuk el, utána meg a várát leromboljuk. Még nem. A félszigeten fekszik. Hát Portugália. Nem, Fehér Oroszország. Ez az, mert pont most tanultunk is még régebben. Régebben erről a Vasco da Gama, erről a ki mikor fedezte fel, meg ilyenek. És akkor a térképről eszembe jutott. Hogy hívják a Hagrid kutyáját a Harry Potter történetben? Agyor, mert én vavkes, mert Harry Pottert nem szeretem. Barcista. De amúgy nagyban mi vezetünk, és ezért vagyunk happy-k. Happy. Megtámadsz, nem sikerül. Milyen szabálytalanság nincs a kézilabdában? Na, belemenés, belővédekezés, les nincsen kézibe. Ezt tudom, les csak fociba van. Ezt tudtad, de kétszer indulás, hogy ne lenne. Melyik évben mutatták be a Kis Hableány című Disney rajzfilmet? Mikor? 2009 helyett 8. 1989-ben. What? XD. Zurva. Megyünk várra.
elfoglaljuk, az cső. Még személy nem arról ismert szól, azt szerint, hogy zsákban hoz meleget. Benedek. Sándor József Benedek. Benedek. Még város nem Angliában van. Hát Dublin, hát Liverpool, azt tudom, Londont is tudom, meg Birmingham. Hány évvel idősebb Bud Spencer Terence Hillnél? 9. Valahány éves volt. Ez az. Mert csak az utolsó. Milyen izzik a galagonyának őszi? Izzik a galagonya, izzik. Nem, mert a bogyója. Ne is a ruhája volt, igaz? Bogyója vagy te? Igazad volt? Milyen? Babóca meg bogyóca? Ne. Ő is a váromra jön. Egy srácok nagyon szoros kicsongor párja Vörös Marti Mihály művében. Léda! Tünde! Ne! A váromat elfoglalja! Pedig mennyivel több pontunk van? Hova szoktuk söpörni a problémákat, ha nem akarunk foglalkozni velük? Szőnyeg alá! Ez az! Nem foglalod el a váromat, vaze! Vagy én a tiédet! Én nem szoktam. Elsők lettünk, yes! Igen, elsők lettünk. Igen, ott vagyunk. Rendben. Igen. Valaki szeretné játszani, akkor itt a nevem. Igen. És akkor ide lehúzzuk. És nagyjából így néz ki a területem. Ez mi? Nem bírunk rámenni, de régen. Nézzük. Ja, ez hülyeség. Na akkor, srácok, ennyi is lett volna ez a videó. Ha tetszett, dobjatok rá egy lájkot és iratkozzatok fel. Én az Olcsi voltam. Sziasztok!